Hát jól érzem magam, minden rendben van. Valójában a jó szó, az elismerés, a gratuláció, a biztató mosoly, ha jön a Kárpát-medencéből, vagy a világ széléről, nemzeti emigrációból, jól esik. De igazán az esik jól, hogyha az ember a szülő, szellemi szülőföldjén kapja ezt meg. Mert ezekkel él együtt, a hétköznapokban, a kínlódásokban, kis apró örömökben. Ez a közvetlenség, ez az embert élteti, és ha innen jön egy elismerés, az fokozottan ad erőt, biztatást, és egy olyan forrásvidék, amit az ember tovább munkáltatja. Most, hogy megkapta ezt a díjat, mik a következő tervek, célok, valami változtat-e az életén, vagy még jobb lesz, vagy még erőteljesebben fog hozzáállni? Semmit nem változtat, hiszen az ember éli az életét, a szellemi szülőföldjén megszületett, és hát azok éltetnek, a család, feleségem, gyerekek, unokák, szomszédok, lakitelek, aztán megyek tovább itt a választókerületen, sok-sok polgármester, képviselő, önkormányzatban, intézményekben, népfőiskolán, munkatársak, ez mind-mind olyan erő, sok-sok vállalkozó. Én sajátos kapcsolatban vagyok a vállalkozókkal, de így, ilyen örömben nem találkoztam még velük, inkább a számunkérés, inkább a siker, valami fölépült, valami elkészült. Nagyon zavar engem, hogyha egy szalagot át kell vágni. Nagyon zavar egy ilyen ünnepi esemény, mert úgy érzem, hogy abban a mozdulatban, az olló szalagot átvágó mozdulatban nem tudom belevinni annak a sok embernek a munkáját. Igazán, aztán engem fotóznak. Kicsit olyan szokatlan nekem, nem tudom megszokni soha. Ezt igazán nem tudom megszokni. Ezt is nagyon nehéz, hogy állok ott egy kitüntetett, nem tudom én, képpel, domborművel, nézek bele a világba, nézek ki a fejemből, hogy mi ez itt. Tudom, hogy mi ez itt, de akkor is az ember tegye a dolgát, és van programom következő 15 esztendőre, pedig akkor már idősebb leszek, mint itt a legidősebb díjat átvevő. Jó érzés ez. De az élet megy tovább. Hajnalban megyek Varsóba, illetve Lengyelországba, Kövérház elnök úrra, este már jövök vissza. Szóval pörög az élet velem, de magam is pörgetem, hozzá kell tenni. Jó érzés ez. Nagyon sok jó ember kell ehhez a környezetben. Meg olyan mosolygós arcok, mint a magáé.